A kéz, mely lépteid régóta vigyázza, az ismeretlenbe vezet majd, egy sohasem volt világba. Hol meghajolnak a fák, melyek utadat szegélyzik, 3 kicsiny kék ló éjszakád éberen kíséri. S ha válladra száll a hajnal, egy foltos kutya ébreszt, szárnyára vesz sok-sok madár, egy nevet karcol az égre. Felérsz messze a felhők fölé, a nap templomába, mert a boldogság, mit keresel, oda van bezárva. A kapu kitárul, találsz egy virágot, lehet kicsiny, hervatag, de mégis szépnek látod. Ő az, ki megmutatja, mely útra kell térni, de a belső békét magadtól, magadnak kell kérni. Jó lesz fent az álmaidban, fürödni égi szélben, hajód is lesz 2 árbóccal, mint barnult régi képen. Azzal jössz majd vissza a földre, de más leszel, végleg. Nem könnyezel többé egy-egy semmiségen. Már tudod, ez szerelem volt. Ismét érzed a fényt. Már tudod, ilyen az élet, s életed nem mástól kérsz. Már tudod, életed magadnak kell élned, s a csodákat, mit kerestél, megtalálod végre. Nem szólalnak többé benned reményvesztett himnuszok, még kísértek eddig, mint útszélén kő Krisztusok.